Na, akkor mehet, mert úgy látom már jönnek. Ott az ellenfél, meg volt a profia. Például ilyenkor, amikor akar ütni, meg volt gyorsan félvettük. Csaptok egyet, utána ütök egyet, utána még egyet. Sziasztok, Robi 991 vagyok, és itt van Én vagyok a Raúl. Raúl. Úgyhogy hát máma megígértünk, hogy De akkor várj, csapatba. bemutatom a csapatokat, ezek lehetünk. Na most kinek milyen az ízlése? Például most lovag leszek. Hát balta, ilyen hosszú, kétkezes kar, ez megteszi baltánként, és ilyen. Bocs, dobok is. Na, elindul majd a játék, ha meghaltam. Ott az ilyen. A feladat, segíts a csapatnak. Jaj, egészségedre. Köszi. Segíts a csapatnak, hogy minél több. Ölés szerezzen. Igen. Nem haltam. Meg nem van, meg valami hagyja féle. Na. Például ezeket nagyon könnyű megölni, ha ez a karakter vagytok, mint én. De ezek már nehezebbek, vigyázzatok vele. Vagy csak meg kell tűnni. Na, lássátok. Azt mondom, az erős volt szerintem, az a hosszú lándzsás, vagy nem tudom mi volt az, de a vége volt a baltájé. Nem tudom mi a címesen, de hogy kinézzük. Na. Jó lehet látni, jöttek át piros csapatok. Nem is egy. Hanem többek. Csak vigyázzatok azok, ez nagyon veszélyes. Majd bemutatom a harmadik részben, hogy kell profi-ként játszani. Ez most csak bemutató a játékról. Vagy milyen. Ha tetszik, töltsétek le. A harmadik rész nem lesz. Miért? Na jó, akkor legyen. Na, lássák. Ilyenkor beszélre az ilyenek alá inkább dobjatok. Ha például most bevágnának. Jaj, bocsátásomat megdobtam később. Megnyomjátok a C betűt. Úgy valami, de én nem értem, angolul van. És ha futtok, megnyomjátok sprint, és közben nyomjátok az E betűt, kiállvál. Megnyomjátok a P betűt, nem tetszik valami onné. Bocsánat, a P betű, milyen testet akarsz ebben? Ez a P betű. Most ebben. Igen. Most egy íjász akarok lenni. Meg is teszi, ez pont jó lesz. Nektek nem lesz ilyen magyar, mert ez angol játék, mint magyarul. Ja, igen, és magyarosítani is kell ezt a játékot majd. Jó lesz. Vigyázzatok, ott jönnek. Talán majd bemutassuk, meggondoljuk magunkat. Vigyázni Hogy kell kell. magyarosítani ezt a játékot. Jó voltam. Vigyázzatok, ez már nagyon veszélyes ez a baltás. Sok élettel van. Nehéz megölni, inkább úgy múlva. A lovag is, hát a lovag nehéz a páncélzat, úgyhogy azért. A félbetű megnyomjátok, rugás. Vigyázzatok, mert ez már hosszú, kétkezes kardos. Ez hosszúra megy az a kard, látom, mert minél hosszabb egy kard van, már jobb, mert hamarabb meghalnak szerintem, mert hosszabb a kardja is. Nem baj, most íjász leszünk. Mindjárt beadja, hogy percet kérünk. Igen. Hát íjásznak ezt a testét így nem ajánlom szerintem, de inkább így jobb lesz. Íjászként. Csak arra is figyelni kell, hogy a társakat harc közben véletlenül eltaláljuk. Nehogy véletlenül találjuk, mert az hát nem annyira jó. De ez most jó volt, azt mondja. Akár, csak most nyíltpuskás kéne lenni, számszériós másképp. Majd mindjárt bemutatom azt is. Csak ilyenkor mindig futni kell, mert
ezek ha rácsapnak, ott nem marad kövön szerintem. Ide már lovak kellene másképp szerint. Na, lássátok? Sehol bemutatom nektek a számszerűs. Hogy annak milyen a célpontja is akár, milyen jó lenne. Hát igen, hát ott meg harcolnak, csak nem is győztek jól, mert még másik érzik, már múlik. Hát, elmúlik az. Ja igen, Csak meghalsz. úgy gondoljátok, hogy most meghaltok, mert kevés élet van, az visszatöltődik az élet magától. Nem kell semmi gyógyszert hozzá beszedni. Bemutatom ennek a damegját. Nagyjából. Vagyis, A sebességet. Így is megteszi. Az egyes, az a számszerűs, csak futni kell, az meg fog ölni minket. A kettes, az a kiskés, meg itt van. Nem baj, gyere. Ott egy számszerűs, a barátunk. Céloz már rá. Hopp. Jó. Hopp. Hopp. hányszor ilyet várjuk le? Az erős. Majd bemutatom ezt is. Ez úgy hívják, ez a főnök szerintem. Ez lovag, úgy hívják. De akkor lovag, igen. Nem baj. Még átvássuk így puskára, az a fő. Le megnyomjátok, gyorsan a R betű, az ott újra... Röbetű, ahol újra töltesz, mint minden játékkal általában. Igen. Hát nem mindegyikben szerintem. Hát de a legtöbbikben igen. Na letesszük be, lássátok most, bemutatom a testemet, annak van egy nagy kibaszott páncélja. Azért van az oda téve, mert mindjárt megmutatom, hogy mire jó. Egy percet kérek. Csak ezeket gyűlölöm. Azért a kis kés is jó, nem mondom. Nem, azoknak erősebb a damekik, és nagyobb a sebzésük is. Megnyomjátok 4-est, leteszi, bocs, 3-as. Leteszitek a páncét, ez erre jó. Erre jó ez a védelem, ha jön egy I vagy ilyesmi, ez most újra kéne tölteni. Csak nem lesz rá időnk, látszunk. Nem baj, mert ez most lefagyott szerintem. Csak úgy látom sok az életje is. Nem baj, futunk, ott a társaik majd megvédnek minket, szerintem. Nem baj, én is egyet, így. Beszéljük egy szúrás is. Ez jó volt. Igen, tehát az íjász, vagy így puskás, vagy számszerűs, mindig futni kell, mert ha ilyen lesz százszebben, hogy nem élek. Vagy ha ott a társatok közel, oda kéne futni. De megüljátok az Z betűt, ott írja, hogy védjetek meg, még ilyesmi. Csak most segít ilyen kis kéne neki. Végezz az íjászokkal, megy a feladat, és start. Igen. Védj engem a 7-es. Igen, védjégen a 7-es, az is jó lesz nekünk. Megnyomjátok újból egyes ilyenkor, a távolharcra jó lesz a számszerű. Közelharcra az mindenképp olyan Ha persze kar. hallgatnak ránk. Nem baj, most megnyomjuk így, figyeljétek, míg az igazi keresztesi háborúba való számszerű. Hát ki szereti az ilyen katonás játékokat? Hát kinek milyen az ízlés? Nekem ez így megfelel, csak futni kellene, sem baj. Hát igen, sokan vannak. Nem baj, Lássuk meg, mennyi van hátra. pár perc még van szerintem. Nincs olyan sok. Na, újból leteszünk meg a 3-ast, az kell, az megvéd minket. Na, nagyjából. Hát ez a barátő. De íra, ha elbújsz mellette, a mögét, a hátába, tök jó amúgy. Én kipróbáltam, nagyon jó. Ja, elfelejtettem futni. Nem baj, már újra szülessünk. Csak ilyenkor utálok. Te látsz valamit? Nem nagyon. Mert ott az a nagy kibaszott Páncél. cél. Az a nagy páncél, ezért hát Gyorsan megyünk, amikor lejön, azon a kapun választ minket a vörösöktől. Nem baj, megjövünk 3-as, letesszünk, és ekkor hoppá, láttuk mindent, ugye? Igen. De az most például bevált, mert fejre. Itt írja, hogy fejre ment.
Az ilyen. A fejretcél egyből meghal.